Képzeld el, hogy egy színházteremben ülsz és egy előadást hallgatsz. A játékmester 2 önkéntest hív fel a színpadra, hogy részt vegyenek egy játékban. Az egyik te vagy, a másik én. Sorsot húzunk, és így megkapjuk a szerepeinket. Én leszek az elosztó, te pedig a válaszadó. A játékmester a kezembe ad 100 darab 100 forintos érmét. Összesen 10 000 forintot, és azt mondja, hogy ez a pénz most az enyém, és úgy osztom meg a válaszadóval, vagyis veled, ahogy jónak látom. Viszont van egy csavar a történetben. Ha te, a válaszadó elutasítod az ajánlatomat, akkor egyikünk sem kap semennyi pénzt. Én rövid gondolkodás után a következő ajánlatot teszem. Felajánlok neked 200 forintot, magamnak pedig megtartok 9800 forintot. Most gondold végig, mit válaszolnál erre? Elfogadnád az ajánlatomat, vagy elutasítanád? Elég valószínűnek tartom, hogy elutasítanád az ajánlatomat. Pedig a közgazdaságtani elmélet szerint el kellett volna fogadnod, hiszen az lett volna a racionális döntés. 200 forint ugyanis még mindig jobb, mint a semmi, amit akkor kapsz, ha visszautasítasz. Na és most fordítsuk meg a gondolatkísérletet. Te mekkora részt ajánlottál volna fel a 10 000 forintból, ha te kapod meg az elosztó szerepét? 200 forintot? 1000-et? Esetleg 2000-et? Ezt a kísérletet az elmúlt 40 évben különböző közönségekkel és összegekkel rengetegszer megismételték, és az átlagos felosztási arány 60-40%. Vagyis az elosztók átlagosan a pénz 40%-át ajánlják fel a partnerüknek. A pénz 1/3-ánál kevesebbet felajánlani pedig nem bölcs dolog, mert akkor már 50% eséllyel fogja a válaszadó visszautasítani az ajánlatot. Ez a játék a viselkedésgazdaságtan egyik legismertebb kísérlete. A viselkedésgazdaságtan a közgazdaságtan egy válfaja, ami elsősorban a pszichológia eredményeivel gazdagítja közgazdaságtani ismereteinket. Arra világít rá, hogy az emberek például nem teljesen racionálisak, sok érzelmi tényező befolyásolja a döntéseiket, nem csak a pénz, a haszon és az önérdek irányítja a döntéseiket, és nem végeznek pontos költség-haszon elemzést minden döntés előtt. Ez a videó a második része egy viselkedésgazdaságtani kis minisorozatnak, az első részt megtalálod a csatornámon. A viselkedésgazdaságtan egyre inkább a mainstream része. Ezt az is szépen mutatja, hogy többen is kaptak már közgazdaságtani Nobel-emlékdíjat a viselkedésgazdaságtan területén elért eredményeikért. Az egyikük Richard Taylor, akinek a karrierje a viselkedésgazdaságtan területén valahogy úgy kezdődött, hogy vezetett egy listát, aminek azt a címet adta, hogy hülye dolgok, amiket az emberek csinálnak. Ezek olyan szerinte irracionális pénzügyi döntések voltak, amelyeket a közvetlen környezetében az ismerősein figyelt meg. Richard Taylor és egy barátja kaptak 2 ingyen jegyet egy kosárlabda meccsre, ahová az út autóval nagyjából 1,5 óra volt. A meccs napján kitört egy nagy hóvihar, és úgy döntöttek, hogy nem vágnak neki az útnak. De Taylor barátja megjegyezte, hogy ha nem ingyen kapták volna a jegyeket, hanem fizettek volna érte, akkor kimerészkednének a zimankóba, és megpróbálnának eljutni a meccsre. Lehet, hogy elsőre ez egy teljesen racionális döntésnek tűnik, de nem az. Térjünk erre vissza, és nézzünk meg egy egyszerűbb példát. Képzeljük el Vincét, egy képzeletbeli embert, aki kifizetett 100 000 forintot egy teniszklubnak azért, hogy az évben hetente egyszer játszhasson 1 órát a teniszklub egyik pályáján. Néhány alkalom után azonban csúnyán meghúzta a karját, ami a teniszezést nagyon fájdalmassá tette. Ennek ellenére a következő hónapokban eljárt teniszezni, mert nem akarta elpazarolni a kifizetett összeget. Inkább elviselte a fájdalmat és elfogadta, hogy a karja nem fog tudni meggyógyulni. Nem élvezte a teniszt, fájdalmas volt, és ha egy barátja elhívta volna játszani ingyen, akkor nemet mondott volna neki a sérülése miatt. Vagyis közgazdaságtani megfogalmazással élve a tenisz csökkentette Vince jólétét. De mivel már kifizette a 100 000 forintot, inkább eljárt teniszezni, minden egyes alkalommal egyre rosszabbá téve a saját helyzetét. Ugyanis Vince nem ismerte fel, hogy ez a 100 000 forint, amit kifizetett a teniszklubnak, elsüllyedt költség. Már kifizette, és nem kapja vissza, akármi is történik. A tanulság, hogy fel kell ismerni, amikor valami már elsüllyedt költség. Csak azért, mert valamiért pénzt tettünk ki, még nem feltétlenül kell elfogyasztani.
Csak azért, mert már kifizetted a jegyet, nem muszáj végigülnöd egy rettenetes színházi előadást. Csak azért, mert már megvetted, nem kell lenyomnod a torkodon egy undorító ételt. Ezáltal ugyanis a pénzed nem jön vissza, ráadásul még egy rossz élményen is át kell küzdened magad. Visszatérve Taylor és a barátja esetére. Azt a döntést, hogy elmennek-e a kosárlabda meccsre, csak is az alapján kéne meghozniuk, hogy mennyire van hozzá kedvük, mennyire veszélyes az út a hóviharban, mennyire lesz jó élmény, és nem az alapján, hogy a jegyet kifizették-e vagy nem. Hiszen ha nem indulnak el az Imankóban, ha ingyenes volt a jegy, akkor sem lenne szabad elindulniuk, ha kifizették a jegyeket. Az elsüllyedt költségtévedés néha Concorde tévedésnek is nevezik. A Concorde egy utasszállító volt, ami a hangsebesség kétszeresével tudott repülni. Már a fejlesztés során kiderült az elemzők számára, hogy a projekt veszteséges lesz, és az idő előre haladtával egyre több bizonyíték mutatott rá, hogy a költségek sohasem fognak megtérülni. Ahelyett, hogy ezen a ponton abba hagyták volna a fejlesztést, a kormányok további dollármilliárdokat öltek a programba. Közel 3 évtizeden keresztül támogatták a repülőgépcsoda veszteséges működését, míg végül biztonsági problémák miatt felhagytak vele. Végül a gépet 2003-ban kivonták a forgalomból. Sheldon pontosan tudja, hogy hogyan lehet kihasználni más emberek irracionalitását. Ennyi nagy energiájú lézerrel, tehát egyszer s mindenkorra megoldhatnánk a fekete lyukak információs paradoxonát. Lenyűgöző. És mennyi támogatást szeretne? 20 millió dollárt. Igazán? És úgy gondolja, hogy megépítheti ennyiből? Kizárt dolog. Elnézést, de akkor miért ennyit kér? Mert ha már rám költött 20 millió dollárt, valószínűbb, hogy ad nekem további 50-et. Vagyis 70 millió dollárból meg tudná ezt építeni. Értem, hogy miért gondolja ezt, de nem. Nem mondhatja azt a kurátori tanácsnak, hogy adott Sheldon Coopernek 70 milliót, de nem tud semmit felmutatni. Csak úgy úszhatja meg az arcvesztést, hogyha megduplázza. 140? És aztán még egyszer. 280? És aztán jó hír, mert nem egészen, de még egyszer. Szóval, mit mond, megegyeztünk? Egy másik irracionális viselkedés, amit Taylor feljegyzett, a következő volt. Volt egy barátja, Richard Rosett, aki szerette a jó borokat. A pincéjében voltak olyan borok, amiket évekkel korábban 10 dollárért vett, de ma már 100 dollárt érnek. Kapott is megkereséseket egy helyi borkereskedőtől, aki hajlandó lett volna megvenni a borokat 100 dollárért palackonként, de Rosett nem akarta neki eladni őket. Ugyanakkor néha felbontott egy-egy ilyen 100 dollárt érő bort, és megitta. Amikor azonban Taylor megkérdezte őt, hogy hajlandó lenne-e venni egy ilyen palackbort 100 dollárért, akkor Rosett határozottan állította, hogy nem. De ez nem logikus. Hogy miért? Ha Rosett nem hajlandó 100 dollárért eladni egy palackot, akkor azzal azt mondja, hogy egy palackot 100 dollárnál értékesebbnek tart. Ugyanakkor egy ugyanilyen palackborért nem lenne hajlandó kiadni 100 dollárt, tehát ebből azt feltételezhetjük, hogy egy palackbort 100 dollárnál kevesebbre értékel. De a kettő egyszerre nem lehet, pedig ezt a viselkedést rengeteg helyen megfigyelhetjük. A jelenség neve birtoklási hatás. A birtoklási hatás lényege, hogy azokat a dolgokat, amik a birtokunkban vannak, értékesebbnek tartjuk, mint azokat, amik még nem a miénk. A birtoklási hatás tesztelésére különösen alkalmasak a lottószelvények. A Business Insider egyik újságírója ki is próbálta ezt. Would you sell me your lottery tickets for twice what you paid for them? No. Would you let me buy it from you for 24? No. Can I buy it from you for $2? No. Why not? It might be my luck. What? But you could buy 2 tickets. No. I just want to keep it. Maybe I'm going to be the winner. Would you be willing to sell me your ticket? No, I'm not. For $12? No. For $20? No. You haven't even heard my offer yet. What if I didn't? You have $700 million? Would you sell me your ticket? No, I will not. Would you be willing to sell that ticket to me? No. Can I buy it from you? No. What about for more than $10? What about for $20? But you could buy twice as many tickets. Köszönöm szépen, hogy itt voltál és megnézted ezt a videót. Ha tetszett, akkor kérlek nyomj egy lájkot, ha szeretnél támogatni, akkor ezt pedig Patreonon tudod megtenni. Várlak vissza titeket a következő videómban. Sziasztok!
relationships will often end in disgusting. I know you want my love, but there's nothing to discuss. I don't need you in my life no more. I don't need you in my life no more.